Szóval a hosszantartó fegyveres konfliktusok miatt milliók menekültek a fővárosba vidékről, és aki ugye nem tudott a város többi részén megtelepedni, azok úgy ide szorultak, és itt így jött létre ez a nyomornegyed. Ciudad Bolívar, legismertebb szegény negyed. Ez igazán jól sikerült, mert itt a taxival feljöttünk a legfelsőbb állomásra, és innen fogunk majd lemenni. No Spanish. Tibor most spanyolul beszél. Elkészült a Tibor, és ott, ebben az üzletben készült. Elvileg itt 800 000 ember él, amit én nagyon erősen kétlek. A legtöbb ház is csak úgy van tákolva,